sűrűben rá találkozókra szervezni, mint gyakorlatilag kezdett tovább. Mert így aztán igen átfelejtik az iskola az embereket, ezeket ilyen ritkán találkoznak. De úgy szokott lenni, hogy aztán minél nagyobb számok, annál sűrűbben jönnek, úgyhogy így lesz lenni, és igyekeznek fiatalok. Véletlenül mit várunk föl mindenkit, azért elnézést kérünk, de 20 év alatt azért vannak sokan. Még ugye az arcok úgy megmaradnak, de a nevek azok már nem nagyobb, csak egy-két helyen. Az iskola ugyanennyit változott körülbelül, mint amennyit a tanulók változnak időközben. Itt a régi, meg a Halmos igazgató úr, még aki nyugdíjasként ténykedik, dolgozgatik műszaki vezetőként, ilyen 6 órás állásban, úgyhogy ennyien maradtunk. 3 éve életem az igazgató, úgyhogy ilyen kellemetlen változás történt. Ugye én mondom a neveket, és az, akinek a nevét mondom, és itt van, az nagyon gyorsan elmondja, amit érdemes megtartani. Én már Valaki még mindig nem ismert meg, még mindig én vagyok. Köszönöm szépen. Hát én innét Fehérvárra mentem, elvégeztem egy 2 éves iskolát, ami elektronikai szakmunkásképző volt, utána Videatonban dolgoztam, közben katona voltam Veszprémben, innét aztán a Csepel autógyár következett, Szigethamon laktam, közben megismerkedtem a feleségemmel, aki matematika technika szakos tanárnő, jelen pillanatban Taksonyban lakom. Ott építkeztem, én Ócsán a fék konvektorgyártó RT-nél dolgozom, művezetőként a porfestő műhelyben. Van 3 gyerekünk, 2 leányzó, 13 és 9 évesek, és egy 7 éves kisfiú. Ennyi. Igen. Körönyei Sándor. Legmagasabb Én érettségi után Miskolcra felvégeztem, aztán gyereknek voltam kollégiátban. Elvégeztem a műszaki egyetemet Miskolcra a kórmérnöki karon, annak elvégzés után Fehérvárra mentem dolgozni akkori kötőjénben a Kundorú RT első vástajához. Tehát abból most már Alkoa kötőjén Kft-nél 100%-os területen tulajdonban, ott tanultam a demokráciát, tehát itt mondjuk el, hogy nem értem. És vagyok 2 lányom van, feleségem Desen van, nagyobb lány most van iskolában összejöttem. Lencsik Ferenc. Iskola után elvégeztem, és hogy találkoztam, megtanultam nevelni, ahogy megbeszéltük. Elmentem, akadosért dolgozom, szélsor gyárban kezdtem dolgozni, aztán közben én megbeszéltem németet, hát most is ott vagyok én most már 20 éve. Mégis. Ott építkeztünk 2 családban. Nem sokan már is megtudtam. Ja, ez nekem eszembe jutott már itt közben, hogy egyszer mentünk kirándulni. Ugye? Volt ilyen, és kucsú volt előtte a nagy keresztény. Vannak nyomai a naplóban. Rábítéseiben Szombathelyen szakkombináltam, és később az advokátban dolgoztam. Rámondottam később, hogy találkoztam a másik társammal is, haverommal.
10 éven nőtt vagyok. Miklós. Az iskola után nyáron dolgoztam a PS-be, majd bevonultam katonán, utána jártam volt még egy ilyen mezőgazdasági gépek javításával foglalkozó, lementem dolgozni. Közben felvételiztem a Bánki Donát Ipari Műszaki Főiskolára, elvégeztem levelező tagozaton, jövőben volt egy nyelvi tagozat. Ott maradtam még a székben, a közvetőtánon. Azért, még többen előtt eljöttem. Elmenekültem. És otthon is vállalkozó hidrológus javításokkal foglalkozó gyarmati emléképek vizsgálatával. Tehát mi a Kató Gerberre van szükségem? Tehát Pálmi meg 85-ben megnősültem, közben Balagunyomban építkeztem a szomszéd faluban, és ott élünk. 3 család van, egy kislány 4-es, egy fiú 2-os, meg a kisebbik meg most megy elsőre. István. Azt mondtam itt közben, hogy István változott legkevesebbet, azért a Miklós se sokat, úgyhogy föl lehetett ismerni a Miklóst is, igen. De János is inkább csak... Szévesedtem. Én is. Nem öregedtem, nem öregedtem. Ő István. Az iskola után Hatályba visszamentem a főforumba, ott kezdtem dolgozni az akkori csenggyárban. Hát ott 15 évet, kemény 15 évet voltam. Közben én visszalátogattam az iskolába, hát elkezdtem a technikus minősítő 1 éves tanulmányi iskolában. Majd 83 katona voltam, 83-ban nősültem, utána építkeztünk. Nem csak nyomat. Nyomat, igen. Két fiam van, egy 11 éves és egy 9 éves fiam. 92-től 92-ben váltottam én is, ugye a Koppelbe telepedett már érsítővel. Hát nem is a legelső között, a legelső között én ilyenek kezdtem is, hogy sikerült. Azokkal dolgozunk, és szinte valamennyi magyarok összeszerelt osztrán rajta kedden. Két fiam van, egy 12 és egy 9 éves. Flami Zoltán. Megősen nagyon van. Nem, csak szintén inkább mindannyian kerekesek. Zoli? Iskolóban Székesfehérvárra kerültem, mindezként egész eltelen Székesfehérvárra. A Pigotonban dolgoztam 15 évet, 10 évet dolgoztam forgászolóként, 5 évet pedig operátorként, egy kiskolóban emberbeszerzői nyelveket láttam el. Utána egy betéti társasághoz szegődtem el, jelentően is ott dolgozottam, benzintokkal foglalkozunk. Ketten vagyunk éppen a Lundon vezetőségben. Egyesültem, 2 fiam van,